Élni az elragadtatás várásával. Terry LaFrance interjúja Gary Hamrickkel. Gary, szeretettel üdvözöllek itt Arizonában téged. A konferencián beszéltél arról, ahogy a többi testvér is, hogy hogyan éljünk az elragadtatás várásával. Szerinted mi a legnagyobb oka manapság az egyház tagjainál annak, hogy némelyek olyanok, mintha nem élnének ezzel az elragadtatási várakozással, vagy egyszerűen nem is hiszik, hogy ez meg fog történni, nem is aggódnak emiatt. Miért van ez, ami időnként elrabolja a reményt? Gary válasza. Azt gondolom, hogy két oka van ennek elsősorban. Az egyik, hogy nem tanítják őket, ezért a mai gyülekezetekben sok kereszténynek nincsen bibliai értése, megértése arról, amit tudni kell Krisztus visszajövetelével kapcsolatban. Így nem is igazán figyelnek erre, és nem is várják, mert nem voltak fölkészítve a szószékről. És az nagyon fontos. A másik dolog az, hogy őszintén szólva az emberek belemerülnek ebbe a világba. Ennek a világnak élnek, a saját ambícióikért élnek, saját sikereikért, saját nyereségükért. Itt csak erre a földi életre gondolnak, és nem gondolkodnak igazán azon, ami következni fog. Nem Jézuson van a hangsúly, hanem az itteni életen, amit most hallanak, a jelenben. Tehát nincsenek felszerelve a szószékről, vagy egyszerűen nincs meg a megfelelő perspektívájuk. A világ el tudja lopni a figyelmünket. A világ el tudja lopni a ragaszkodásunkat. Úgy, hogy a végén megszeretjük a világot és a világ dolgait, ahelyett, hogy Jézust szeretnénk és várnánk. Terry mondja, ez a tanítás, amiről kérdeztelek téged, erről a tanításról beszéltem két lányommal, egy 9 éves és egy 16 éves lányomban. Tehát tudod, amikor fiatalok vagyunk, nem akarjuk, hogy jöjjön az elragadtatás. Akarjuk inkább, hogy az élet dolgai történjenek. Le akarunk érettségizni, szeretnénk társaságba járni, szeretnénk házasodni, vagy férjhez menni. És amikor meg felnőtté válunk, akkor szinte úgy érezzük, hogy az elragadtatás nem történhet meg elég hamar. Azt kérdezzük, hogy miért vagyunk még mindig itt? Én például minden reggel, amikor felkelek, ezt mondom, Uram, miért vagyunk még mindig itt? Nos, mi az a csavar az életben, ami megváltoztatja a perspektívánkat? Gary válasza. Tudod, amikor fiatalok vagyunk, és az élet izgalmas, még nem éltünk elég sokat ahhoz, hogy megtapasztaljuk a nehézségeket. Minél tovább élsz, és minél több nehézséget tapasztalsz meg, egyszerűen csak a földi élet jellege miatt, és azért, mert egy bukott világban élünk, akkor egyre inkább készen vagy arra, hogy kimentessél innen. Minél idősebb lesz az ember, nem azt mondom, hogy depressziósá válik, vagy válunk, csak egy jobb rálátásunk van az életre, jobban megértjük a követelményeket, ennek a földnek a nehézségeit és kísértéseit, hogy az élet milyen csükkesztővé tud válni időnként, csak azért, mert egy bukott világban élünk. És amikor ezekből a tapasztalatokból eleget átélünk, akkor válunk olyanokká, hogy ezt mondjuk, Urunk, gyere gyorsan. Tudod, mikor még fiatalok vagyunk és ambiciózusak, még nem éltük át a világ összes szívfájdalmát, és szeretünk most élni, itt élni. És szerintem ez akkor kezd kimozdulni a helyéről, amikor az emberek kezdenek eleget megtapasztalni az életből ahhoz, hogy rájöjjenek, ez a föld nem az én otthonom. És akkor kívánsz oda menni, ahol az Úr van, a mennybe. Ez nem halálvágy,
azt szeretném kihangsúlyozni, ez egy vágy, hogy Isten idejében, az ő általa meghatározott időben vele legyél ott, ahol ennek a világnak minden bűne és szívfájdalma eltűnik, véget ér. Terry mondja, készültek olyan filmek, amelyek az elragadtatásról szólnak. Mi a véleményed arról, hogy ezek közelébe tudnak jutni a valóságnak? Gary feleli, nem hiszem, én nem láttam egyetlen olyan filmet sem, amiről azt mondhatnám, hogy megragadta a Biblia tanításának lényegét. És ez nem is könnyű, mert János, a jelenések írója, az első században írta a könyvét olyan eseményekről, amelyek majd meg fognak történni. Például az ezeréves királyság is, amelyről írt. És János megpróbál olyan nyelven fogalmazni, amelyet még kifejezni is nehéz olyan dolgokról. Mert az Úr látomásokat mutatott neki, a jövőben nyúló dolgokról és olyan kifejezésekkel, amelyek számunkra nagyon furcsán hangzanak. És ezek a filmek megpróbálták megragadni ezt, és ábrázolni Jézus második eljövetelét, a jelenések könyvének történéseit, de a jelenések könyvének, a kinyilatkoztatások könyvének a dolgait nagyon nehéz lenne lefordítani a mozivászonra. Ezért azt mondom, hogy nem tudom, hogy egyáltalán valamikor is sikerült-e ez, vagy sikerülni fog-e. Az egyetlen mód, hogy ezt jól csináljuk, ha már megtapasztaltuk. Az egész egy művész előadása, interpretációja egy könyvről, ami igaz. Terry mondja, végül Geri, szeretnék most valami érdekeset kérdezni tőled. Vannak az elragadtatással kapcsolatban kérdések, amikről tudjuk, hogy valójában nem számítanak, tudjuk, hogy mi számít igazán, de ennek ellenére érdekes dolog erről, ezekről beszélgetni. Például a trombita szó. Milyen lesz az a trombita szó? Geri mondja, hát ha lenne nálam egy sofár, akkor most megfújnám azt. Szerintem úgy fog hangzani, mint egy sofár. Körülbelül ilyen lesz. Egy tiszta hang. Terry kérdezi, és ki fogja ezt hallani? Geri válaszol, azt hiszem a világ, azt hiszem, de ki tudja, szerintem mindenki hallani fogja, de csak a keresztjének fognak elmenni. És azok, akik itt maradnak, azok csak egymás közt mondják, hogy mi volt ez? Mi volt ez, amit hallottak? Tehát hallani fogják, de csak a keresztjének mennek el. Terry mondja, Geri, említetted, hogy Washington DC területéről származol, onnan jössz. Nos, amikor az elragadtatás megtörténik, mit fog majd mondani a Fox News? Geri válaszol, bármit fognak mondani, az hamis hír lesz. Azt fogják mondani, na igen, hát ez olyasmi volt, mint egy atomrobbanás, amiről nem tudunk igazán sokat. Tehát valamit ki fognak találni. Geri Hemrik, nagyon köszönöm, hogy eljöttél. Geri is megköszöni a meghívást, az Úr áldja meg őket.
majd ha megszólal a harsona, e bűnös föld felett, és feltámad az öröklét hajnala, ott leszel-e te is, testvér, hallod-e majd a neved, irgalomból felolvasni általam. Majd az Úr, ha néven szólít, majd az Úr, ha néven szólít, majd az Úr, ha néven szólít, irgalomból én is Jézusnál leszek. Majd az Úr, ha néven szólít, majd az Úr, ha néven szólít, majd az Úr, ha néven szólít, irgalomból én is Jézusnál leszek. Irgalomból Jézusnál leszek.